Sziasztok kicsomizók, én Csocsó vagyok, és már ezt a csodálatos zöld dobozt fogjuk kicsomizni. Lássunk is hozzá. Először leveszem itt a tetejét, és egy borítékot találunk. Nyissuk is ki. Fordítsuk meg, és nyissuk fel a tetejét. Vegyük ki a két papírt. Hoppá, most két kérdés van. Én most ezt válaszolom meg. Kiket ajándékozol meg idén? Hát képzeljétek, mi idén azt találtuk ki anyáikkal, hogy nálunk zsákba macska lesz. Mindenki készít valami szuperságot, és bedobjuk egy nagy zsákba. És utána mindenki húz egyet, és amit kihúztál, azt kapod idén karácsonyra. Nekem nagyon tetszik az ötlet. Ti mit gondoltok, lányok? Szerintem fantasztikus ötlet. Tök jó, mert tuti valami kedveset és személyeset kapsz. Szerintem is szuper, tiszta családépítő. Kíváncsi leszek, milyen lesz. Kicsomizók, ti ajándékoztok idén? És ha igen, akkor hogyan? Van már ajándékötletetek? Írjátok meg kommentben. Ezt tegyük is vissza a borítékba. Így mi szépen becsúsztatjuk. Na, menj már be. Lecsukjuk. Postázva. Hát, lássuk, hogy mit jelent a konfetti. Sehol se találom. Most már látok valamit. Ez hatalmas lesz. Ajjaj, ez az igazi szörnyeteg. Egy Hot Wheels. Méghozzá egy Monster Trucks. Azt a betyár mindenit. Hát ez valami brutális. Ez egy távirányítós terepmászó. Méghozzá egy Tiger Shark. Ez aztán a brutális darab. Hot Wheels, Monster Trucks és 4 éves kortól ajánlott. HV, Unstoppable Tiger Shark. Ez aztán a menőnév. Nem is tudom, hogy miken képes ez átmenni. Bár, azt nézom, hogy szinte mindenen. De menő, ez egy tigris és egy cápa keveréke, olyan, mint hogy a kettőt itt összeöntötték volna. Brutális. Remote Control, tudom majd távirányítóval irányítani. És USB-s, de jó, ezzel csomó mindent megkönnyítenek. Ez aztán az atomkép. Wow! Úgy van kialakítva az alvász, hogy a két oldal külön tud mozogni. Ezzel akár meg is tud emelkedni. És még itt táncolni is tud. Ez aztán menő. A fenekén tud körbe-körbe menni. Azért ezt valljuk be, nem minden autó tudja. Sőt, szinte ez a jármű már lépeget, nem gurul. Ez zseniális. Már alig bírok várni, hogy kipróbálhassam. Bontsuk is ki. Így mi? Azért van súlyod. Bár mit is várunk egy tigris cápától? Ezt nézzétek, azok a rugók, az alváz, a felfüggesztés. Ez aztán kemény. Ez nem fog egy hamar felborulni. Tiger Shark. Nagyon tetszik ez a cápa, de közben narancssárga és tigris mintás. Még a szemek is ott vannak az oldalán. Na, de vegyük ki a távirányítót is. Nekem ez is nagyon tetszik. Még a Hot Wheels logó is rajta van. Nagyon menő. Hát igen, a töltőt is kivesszük, mert azt nem maradhat ki. Látjátok? USB-vel lehet tölteni. Szóval, aksis. Király. Ekkorát tud harapni. Ezt azért nem hittem volna. Ebbe könnyedén belefér a kezem. Nem tudom, srácok, hogy ti mit gondoltok, de nekem nagyon tetszik. Ott van a fogsora. És ilyen kis autóroncsok vannak a szájában. Ez nagyon adja. Ez aztán zúzás a köbön. Bármi, ami elé kerül, átmegy rajta és megeszi. Aztán pedig jár egy kis győzelmi táncot. És milyen áramvonalas. Bár ez mondjuk elvárható egy cápától. Ez nagyon menő, hogy így külön tudnak mozogni ezek a felek. Hát, akkor beszéljünk az irányításról. Na most megmutatom nektek, hogy hogyan működik a távirányító. Szóval ezzel megy előre és hátra. Ezzel pedig itt balra és jobbra. Egészen egyszerű, nem de? Ezzel alatt pirossal itt pedig vadállati üzemmódba kapcsol. Ami annyit jelent, hogy ezzel fog majd így lépegetni. Na próbáljuk is ki. Ez elszabadult. Előre! Hátra. Villámgyors. Ezt igazából a cápaságának köszönheti. Az erejét pedig a tigrisnek.
Kicsit félek, hogy mindjárt felfal engem. Hú, ez állati. Na, akkor most próbáljuk ki. Terepen. Indulás. Boom. Na nézzétek, hogy szeli azokat a lépcsőfokokat. Mindenféle probléma nélkül áthasít rajtuk. Ez igen. Fú, most nézzük meg füvön. Húha, ez már mindenen átmegy. Az igen. Ezt a sebességet senki sem tudja túlszárnyalni. Látjátok? Hegyen, völgyön, mindenhol áthasít. És jöhet a győzelmi tánc. Én vagyok a legnagyobb vad ezen a vidéken. Na zúzzunk tovább. Hú. Ezt látjátok, hogy pörög? Látjátok? Közeleg a Tiger Shark hurikán. Húha, ez aztán egy energikus menet volt. Szép munka! Imádtam ezt a verdát. Na sziasztok! Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Majd írjátok meg a közösségi fülön, és írjátok meg a közösségi fülön, hogy ti mi zúznátok át ezzel a verdával. Na szevasztok! Kicsó micsoda? Kicsó, micsoda? Kommenteljetek Instán a Kicsó micsodába!